a Balaton déli partjánra hívjuk meg itt a kedves nézőket, mert hogy mindig azt mondom, hogy minden négyzetméterét nemhogy érdemes, hanem kell, és ki kell próbálni, azt gondolom, a Balatonnak. És hát most egy olyan helyszínre érkeztünk, amit már lassan lehet azt mondani szerintem, hogy egy ikonikus helyszín, mert hogy egyik fő része a Balatonnak az, amit te, Dani, összehoztál, és amiért te küzdesz itt a Balatonparton. Hát sokat magammal, meg azért ezt nem én találtam ki, meg nem én hoztam össze, hát legelőször is otthonról hoztam. Nekem az apukám borász, és én azt gondolom, hogy az, amit mi csinálunk, vagy amivel minket szokás illetni, ilyen félig meddig pejoratív jelzővel, ezek az új hullámos gasztrosrácok, hogy ebben nagyon sok új hullámos dolog nincsen. Szóval szeretnék arra büszke, hogy túlrót vagyunk innovatívak, hanem én sokkal inkább arról van szó, hogy azt a lelkületet, amivel mondjuk a dédanyáink dolgoztak, meg a nagyanyáink, és ahogy ők vitték a konyhát, azt próbáljuk mi is csinálni, és ebben a nagy paradigmaváltásban azért azt gondolom, hogy Magyarországon a borágazat, a borászatok, a borászok jártak élen, ők voltak az igazi pionírok, legalább 10-15 éves előnnyel hozzánk képest, és ők aztán ilyen nagy világító toronyként mutatták az utat, és azért persze a gasztro szakmában is ott hatalmas elődök vannak, Kalla Kálmán, Szegény Jakab Filaci bácsi, Bíró Lajos, itt a Balatonon a Balázs, a Csapody Balázs, szóval van egy csomó-csomó olyan példakép, amire az én generációm föl tud nézni, és tudja mutatni az utat. Persze mindig az a jó szerintem, hogyha ezek az attitűdök, ezek az inspirációk, ezek nem lemásolásra kerülnek, vagy ilyen Ctrl-C, Ctrl-V jelleggel kerülnek át az embernek a saját munkalapjára, hanem ezeket az élményeket át tudja magán szűrni. De balatoni gyerek vagy, és nem is távolodtál el a Balatontól, hanem szívvel, lélekkel küzdesz azért, hogy a Balaton éljen, hogy a Balaton, igen, köszönöm, hogy a Balaton éljen, hogy a Balaton tovább menjen, és hogy a Balaton folyamatosan újuljon, és hogy egyre jobban kinyíljon. Hát így van, próbálunk több helyszínen is helytállni, nem mindig a legegyszerűbb, de próbáljuk azt a tartalmat, meg azt a gondolatiságot mindenhol interpretálni, ami így bennünk van, meg ami így belőlünk jön ki. Mindenhol próbálom összegyűjteni azokat az alapanyagokat, amik az adott egységben jól használhatóak, viszont a Balaton... Persze. Aha, igen. Hát először is ez úgy indult, hogy azért az apukám adott egy csomó mindent, amivel el lehetett, ahogy mondtam, ő borász. Ciao. Szevasz, sziasztok! Vendégek. Hát vendég, hát igen, ez így működik. Egy jó házigazdának figyelnie kell a vendégekre. Szóval az apukám nekem borász és mezőgazdász, úgyhogy azért ez egy nagyon nagy előny volt a kezdeteknél, meg hát azok a kollégák, akiket az előbb soroltam, akiktől én rengeteg mindent kaptam, akár gondolatiságban, akár technológiában, akár persze konkrét címben, hogy innen is például a most lett vége a spárga szezonnak, nekem mindenhol balatonszemesi spárgám van, hála a Balázsnak, megismertem Bánó Sanyi bácsit, aki fantasztikus szemesi zöldspárgával lát el bennünket a szezonban. Nálatok az egész család kiveszi ebből a részét, mert hogy a feleséged, az apukád, az apósod, tehát hogy mindenki ebbe benne van, és mindenki hozzáadja a saját maga kis szekcióját. Így van, ebben a családi attitűdben nőttem fel, nekem minden oldalon átjárta a mezőgazdaság a családot, és minden oldalon megvolt ez a családi összefogás. Így van ez nálunk is, mi egyébként a tesómmal szűken vett harmadik generáció vagyunk, ami a borászatot illeti, és tényleg megpróbálunk minden, hova ezzel a családi attitűddel beleállni, vagy mindenbe ezzel próbálunk beleállni, és amúgy ez a családias légkör az, ami szerintem az összes egységünket átjárja. Van olyan kollégám, akivel 25 éve dolgozunk együtt, az anyu mondta viccesen, hogy mi tőle örököltük a katitegét. Az anyukám süt. Hát nekem azért elég könnyű dolgom van szerencsére, mert ugye apukám borász, a borokat készít, bár próbálok ebben azért
együttműködni én is, meg közreműködni, meg szépen lassan ebbe beleszivárogni, így a mindennapi szinten is akár. Azért készít szörpöket, verzsűt, szóval szőlőmagolajat. Elég, ha kitalálok valamit, megálmodok, és akkor apu megcsinálja. Az anyukám sütítsüt, meg egyáltalán azért a mindennapjaimban is, is a mögöttünk álló hátországnak ők a részei. Szóval így azért ezzel a családi attitűddel azért én azt gondolom, hogy nagyon jó dolgozni, meg létezni. Azt olvastam valahol, hogy úgy hívnak téged, hogy a Balaton Mr. Wolfja. Húha, ezt már én is olvastam, a probléma megoldó. Hát igen, azért van mihez nyúlni, hogyha problémákról van szó, van mi mellé odaállni mindig. Ugye a nyári időszakban azért feldúzzad a rendszer, óhatatlanul ez azért a hibák számának emelkedésével is jár. De azt hiszem, hogy ez az az időszak, amikor tényleg tudni kell higgadtnak maradni. És a rengeteg hibám ellenére azt szerintem biztos, hogy megvan bennem, hogy képes vagyok meglátni egyrészt képes vagyok annyira fújni magam körül a rendszert, hogy tényleg káoszos legyen, de képes vagyok arra, hogy a káoszban is megőrizzem a nyugalmat, és meglássam azokat a pontokat, amiket összekötni rendszer tud alakulni. Azt is olvastam, hogy kimondottan figyelsz arra, és éllovasa vagy annak, hogy olyan ételek is kerüljönek az étlapra és a vendégek elé, amik talán strandos fürdőgatyás ételek, vagy valahogy beach így food, volt, beach food, igen, így volt jellemezve. A mi egyesületünk a Balatoni Kör, ami alapvetően vendéglátósokat és borászokat tömörít, és tulajdonképpen olyan ügyekre próbáljuk meg felhívni a figyelmet, ami mentén szerintünk jobb, szebb, élhetőbb lesz a Balaton, tovább tud esetleg izgalmas maradni, és mindenképpen ebbe a gondolatiságba illeszthető a mi Beach Food programunk, ami arról szól, hogy olyan elsősorban helyi alapanyagból frissen készült étel szülessen, ami kézbe adható, kézbe vehető, legyen izgalmas, legyen innovatív, azért mégis ne rugaszkodjon el a mi kultúrkörünktől. Legyen nagyon balatonos. Legyen balatoni, és hogyha hozzánk látogat egy külföldi vendég, akár évekkel később is fel tudja idézni ezt az ételt, hogy jaj, de jó volt, jaj, de izgalmas volt, de szuper volt, de szellemes volt, és azt hiszem, hogy és persze nagyon fontos, hogy a beach food az terjedjen, tehát hogyha születik egy jó étel, ez nem egy sima ételverseny, nem arról van szó, hogy valakit piedesztára emeljünk, hanem inkább arról, hogy szülessen egy olyan étel, aminek a reprodukálására kedvet kapnak a kollégák, és minél nagyobb arányban meg tud jelenni a balatoni kínálatokon. Mert azt szerintem tök jó, hogy egyre több baromi jó étterem van a tó partján, mindenhol, viszont én igenis hiszek abba, hogy szükség van büfékre is, és hogy izgalmassá kell tenni a büfé kultúrát, és ezen hála Isten rengeteg büfés kolléga is dolgozik a mindennapokban, hogy ez egyre inkább így legyen. Azt most már tudjuk, és halljuk azt, hogy ti, mint vendéglátósok, ti, mint Palaton partiak, mit szeretnétek, és mit akartok nekünk adni. De megfordítom, hogy például neked mit ad a Balaton. Hát én egy kétlaki életet élek. Szia, Sanyi! Sziasztok! Kétlaki életet élek. Budapesten is van egy paletta, egy Balaton Embassy, és itt a Balatonon a többi paletta, és megpróbálom mindenhol az élményanyagot átszűrni magamtól, amit én itt kaptam. Nagyon egyszerű. Most beszélgettem a kollégáimmal, szeretném, hogy ők is megértsék, hogy amikor itt leülünk egy asztalhoz, azokkal a törzsvendégekkel, akik már 6 vagy 7 éve ide járnak és barátokká váltak, a szeretteinkkel, a családtagjainkkal, megy le a nap, felgyúlnak az északi parton a fények, semmi extra nagy dologra nem vágysz, és semmi extra nagy dolog nem történik, mégis úgy érzed, hogy te jó helyen. Mindig elválasztják a déli partot és az északi partot. Versenyeztetik a déli partot és az északi partot. De ha már most itt vagyunk a déli parton, akkor a déli partért mondjuk már egy kortárs beszédet. Szerinted van a kettő a másik, van valamelyik a másik nélkül? Egyik sem. Nem kell semmelyikért kortárs beszédet mondani, mind a kettő szuper.
Hát én azt mondom, hogy mindenki győződjön meg róla, és saját belátása szerint járja körbe a déli part részeit. Mi pedig járjuk körbe itt a palettát, és főzzünk valami finomat, valami specialitást, amit most meg fogsz nekünk mutatni. Nagyon kíváncsi vagyok rá, mit kell róla tudni, egy izgis dolog. Egy, tulajdonképpen én nagyon hiszek a hagyományoknak az innovációval való ötvözésében. Tulajdonképpen egy nagy nemzetközi világtrend, a nápolyi pizzát lángosiasítottuk, úgyhogy ebből lett a nápolyi pizzák balatoni stílusban, azaz a balcsidza, és ebből pedig a DOP lángost fogom megmutatni, magyar almási tejföllel, saját mangalica sonkánkkal, egy szuper Zala István sajtal, és mindenféle földi jó. Nagyon áruljunk el mindent a balacsizzára. Gyertek velünk a konyhába. Sziasztok! Nem egyszerű a vendéglátósoknak az élete, bár azért a 37 fokból most bejönni ebbe a pici kis konyhába, a 137 fokba, de azért meg lehet azt nézni, hogy a pici konyhában is, az iciri-piciri konyhában is születhetnek nagy dolgok, óriás nagy dolgok. Hát én szerintem a nagy dolgok azok sokszor picik. Mert én abban hiszek, és nagyjából ezt fogom most megmutatni, amiről már kint beszéltünk, hogy baromi izgi dolgok születnek egyszerű kis gondolatokból, abból, hogy valami, ami jól működik a világon, azt megpróbáljuk nem egyszerűen lemásolni, Ctrl-C, Ctrl-V-vel, hanem picit megpróbáljuk belecsempészni azt, ami a mi lelkünkből jön, ami a mi lelkünknek az építő kockáit jelenti, az pedig nyilván az a tájegység, az a kultúrkör, ahol felnőttünk. Uncsi volt a lángos? Vagy úgy gondoltad, hogy... Na, ezt akartam. Hát imádom a lángost, meg imádom a pizzát, meg egy csomó mindent imádom, de nyilván azért, mert imádok valamit, az nem azt jelenti, hogy nem is fogok hozzányúlni, és nem mondom el az én gondolataimat, amik belőlem jönnek. Elképzelhető az, hogy mondjuk aki nem rajong a lángosért és a lángos kultuszért, az mondjuk most, ha ezt majd megkóstolja, akkor azt mondja, hogy hát mondjuk ezt a fajta lángosfélét, akár még meg is szerethetem. Amit most fogok mutatni, ez tulajdonképpen a nápolyi pizzának és a mi lángosunknak az ötvözete. A tekintetben egy nápolyi pizza, hogy egy olyan receptúrával dolgozunk, nagyon finom, dupla nullás finomságú lisztet használunk, magyar lisztet az első pesti malomból, nagyon magas hőmérsékleten sütünk, látjátok, hogy 400 fok fölött van a sütőn. Ja, azért van itt ennyire. Igen, nagyjából olyan 450 fok környékén, de hát a szépségért meg kell szenvedni. Ugye a jó lapos kenyérért is meg kell szenvedni, szóval ez így ennek a műfajnak a velejárója. Viszont maga, ami rákerül erre a tésztára, az már egy az egybe az, ahol én felnőttem, és az a kultúrkör, tehát az nagyon alapja hely. Ennek egy ilyen sajtos tejfölös lángos, maga a gondolatiság. A tejföl az az én szívem közepe, magyar almásról, egy habar tejföl, ami szerintem a világ legfinomabb tejföl, de én elfogult vagyok. Én is bármi tejföl, csak egy sima kenyér. Hideg tejfölös kenyérög, az is isteni. A sajt pedig Zala Istvánról származik, a Joli sajtműhelyből, ő egy magyar tarkatejből készült, ilyen mozzarella jellegű gyúrt sajt, ő itt látjátok, és ezt az egészet még megbolondítjuk fűszernövényekkel, egy kis fokhagymás, fűszeres repceolajjal, illetve a saját mangalica sonkánkkal. Úgyhogy nagyjából ez történik. Nagyszerű és egyszerű. Mert egyszerű hogy nincs és nagyszerű. Frissen készül. Csomó helyi alapanyagot fel tudunk vele mutatni. Mindenki érti. Az is érti, aki lángost akar enni, az is érti, aki pizzát akar enni. Nem olajban sül, ami szerintem tekintetben egy picit előnyös. Én 90 kilót fogytam egy év alatt, nekem tök fontos az, hogy ilyen szinten minimalizáljam a bevitt kalóriát. És egyébként erre a saját helyeiden is? Abszolút, megpróbálok mindig belecsempészni valamilyen olyan friss és könnyű szekciót, amiből azok az emberek is tudnak választani, akiknek bizonyos diétát kell követni, vagy vannak olyan szegmensek, amikre nekik jobban oda kell figyelni, illetve természetesen az alapdiéták követéséhez a piktogramokat mindig feltüntetjük az étlapon, aki húsmentes diétát követ, vagy gluténmentes, vagy laktózmentes, és azon kívül természetesen a teljes allergén táblázatról ki van képezve a kis galerink, úgyhogy mindenkitől lehet kérdezni bátran minden. Mi a fantázia nevünk? Pizza, nápolyi pizza, balatoni stílusban, azaz balcsidza. Ezen balcsidza. Persze. Nagyon jó. Balcsi a magyar Nápoly, vagy Nápoly az olasz balcsi, vagy valami ilyesmi.
És amit most kóstolni fogunk konkrétan, meg el fogunk készíteni, az maga a DOP lángos ebből a termékpalettából, ami a sajtos tejfölös verziót jelenti, a Laci papaféle mangalicosonkával. A mangalicosonka amúgy nekünk ilyen nagyon régi mániánk, régóta játszogatunk vele, egy évig érleljük, és akkor egy éves érlelés után kerül a palettára, és egy éves érlelés után tudjuk megmutatni őket itt is most. Na mutasd meg, hogy hogyan készül, mert nagyon kíváncsi vagyok rá. Picit én már csaltam, mert tésztát elővettem a kis keresztőből, hogy szép rugalmas legyen. Vegye fel a ritmus. Milyen szép a tészta. Most lehetem lesni a szakszerű fogásmódokat? Hát azért valaki nem a szakszerűbben végzi egyébként. Tehát csináltunk egy kis peremet neki. Igen, az mindig nagyon-nagyon fontos. Nagyon szépen lehet dolgozni egyébként a tésztával. Mi van magában a tésztában? A liszt? Semmi. Liszt, só, víz. A maga ez nemes egyszerűségében. Igen. Igen. Na most jön. Ide rakom ezt, jobban fogják látni. Tehát csoda alapanyagok. Igen. Mennyire ez a kis magyarolmási tejföl. Nagyon intenzív és nagyon finom illata van. Gondosan elkenjük. Hihetetlen bársos, amikor az egyik Bakony Expo-n kóstoltam ezt a tejföl, és ilyen... Szóval kb. Azonnal sokkos állapotba kerültem. Vettem belőle kettő pici dobozt, és vittem haza az apukámnak. És mondom, figyelj, apu, olyat találtam, hogy egyszer nem hiszed el. Tudja, vagy tudta akkor már, hogy nekem ilyen régi mániám kutatni azt a picit segítesz? Igen. Kutatni azt a termékpalettát, ami folyamatosan rendelkezésre tud állni, a környékünkről származik, és egyszerűen meg tudom vele mutatni azt a hihetetlen gazdagságot, ami amúgy nekünk itt a rendelkezésünkre. Csináljunk rá egy kicsit ebből a paradicsomba. Istenem, de szép. És már is hasonlít egy lángosra, konkrétan. Ugye? Hát nagyon. Ez hogy pattant ki egyébként a fejedből? Hát figyelj, szerintem ennél kb. Egyszerűbb nincs. Hát na jó, most már így könnyű mondani, hogy ennél egyszerűbb nincs, amikor már megvan a késztermék. Valami, ami tök jól működik. A világon mindenki szereti a pizzát. Mindenki adja a kenyeret. A lapos kenyér az egész világon a kultúráknak a része. Nekünk is megvan a saját lapos kenyerünk, a lángos. Én szerettem volna ezt a kettőt ötvözni. Imádom a jó pizzát, és amúgy nagyon szerettem a lángost is. De azt gondoltam, hogy melegben lehet, hogy magának a lapos kenyérnek a mi kultúrkörünkkel történő feltétezésével lehet egy olyan alternatívát is mutatni, ami nem olajban sült, ami hosszan kell, van ideje a tésztának kidolgozni a magát, és nagyon magas hőfokon történik a készresütés, mint akár egy szerb lepény, vagy egy focaccia, vagy egy nápolyi. Nem sok olyan alapanyag van egyébként rajta, amit az ember ne szeretne. Hát figyelj, ez azért elég szubjektív, nem? Kicsit mindenki más szerel. Sokszor ezeknek az alapanyagoknak azért van egy hátulütője, a beszerezhetőség. Tehát jóval nehezebb beszerezni, mint mondjuk elugrani a sarki közérbe és megvenni éppen azt a terméket, ami a rendelkezésre. Hopp, itt elcseverészük itt az időt. Szeretett, hogy egy picit jobban megsül? Akartam is mondani, hogy mintha nekem sütnéd. Tudtam előre. Tudtad, gondoltam. Nagyon-nagyon fontos, hogy a füstölt sonkát azt nem sütjük rá, hanem miután megsült, akkor rakjuk csak. Amúgy ez egy teljesen hagyományos technológiával készült magyar sonka. Az apósom készíti. Mangalica egyébként, ami sonka ügyileg nekem így mindig a non plus ultrát jelenti. Ugye a mangalica csodálatos módon képes arra, hogy
az izomrostok középréseje a zsírt, amitől egészen csodálatos íze lesz. Én megmondom őszintén, hogy egyik oldalról iszom szavaid, a másik oldalról pedig iszonyatosan figyelem a kezed, és lesem a technikát, hogy mit csinálsz. Nagyon kis friss fűszer még a végére. Ez tényleg csak egy pici. És a balacsizza, nagyon jó. Balacsizza, és a sonka az pont annyi idő alatt fog átlágyulni teljesen, amennyi idő alatt a kollégáim ezt kiviszik a vendégekhez. Szóval ő nagyjából így néz ki. Ennyi idő, egy rökke 10 perc alatt. Tényleg gyönyörűen felpuposodott, ugye 400 fok fölött történik a tésztával a csoda. Jöjjenek, élvezzék a Balatonat, a lehetőségeket, kóstolnak, így van, ha lehet egész évben, mert hogy mindig azt valljuk, hogy Balaton télen-nyáron egész évben, kóstoljonak, ne ijedjenek meg az újdonságoktól, érdemes mindig mindent kipróbálni, az új helyeket felfedezni, és ne csak a strandon töltsék minden idejüket, hanem azért egy kicsit nézzenek a part másik oldalára is. Jó étvágyat kívánunk, és kellemes időtöltést itt a Balaton déli partján.